álltak ide csatasorba. Először is, mint a mai rendezvény versenyigazgatójában, nagyon korrekt, nagyon tisztességes, nagyon kultúrált rendezvény volt. Minden versenyző részében hangos szót nem hallottam, egy kurvanyádat nem hallottam, semmit nem hallottam. Hát tisztességes, nem láttam itt az embert, nem láttam köszönöm, ennek így kell menni a legközelebbi 30 évben. A legközelebbi kérdése amiben kezdem a harmadik helyezettet szólítani, remélem, hogy Füle figyel. Varga István? Jól lett? Varga Martin. Varga Martin, tehát Martin. Őt várom nagyon sok szeretettel a bronzérmesekhez. Gyere Martin! Te jöttél Révisről, jól emlékszem? Elfáradtál te is. Ugorj fel a harmadik helyre, mindjárt kapsz egy kupát. Otthon megihatod belőle a sörödet. Illetve a második helyre az ezüstérmesekhez Nagy Péter Bélát szólítanám. Úgy remélem érkezik. Gyere édesem, te is pattanj fel az ezüstérmesekhez, megérdemled a tapsot, ügyes voltál. Rárajzoltak egy szép kettest, az iskolában megtanultuk, hogy néz ki. Illetve az abszolút első helyezettünk nem más volt, Gyergyák János, remélem ő is itt van. Tehát a pullingban Gyergyák János volt a legjobb ma. Őt is sok szeretettel várjuk. És érkezik is már. Gratulálunk neki, és ugorjatok fel az első helyre, nagyon ügyesek voltatok.